Köszöntünk mindenkit a Blogben Q&A műsorában, vendégem pedig Nagy István, a Blogben értékesítési igazgatója. István, szeretettel köszöntelek. Először is áruld el nekem kérlek, hogy a szakmai kompetenciáidból, mert hogy van jó néhány, melyeknek veszed hasznát itt a cégnél, a Blogbennél? Hát azt gondolom, hogy akárhány szakmai kompetenciával is rendelkezek, az soha nem lehet elég. Gondoljunk csak bele, hogy egy olyan iparágban kezdtünk el tevékenykedni, ami alig 7-8 éves, ezért az iparág folyamatosan, drasztikusan és dinamikusan változik, úgyhogy ennek a kompetenciáknak mindig a nyomába kell lépni, és folyamatosan fejlődni kell a céggel, és magával a kompetenciákat is fejleszteni kell a cégen belül is. Hiszen, ha egy kicsit jobban belegondolunk, akkor nem csak arról van szó, hogy valaki blockchain technológiában fejleszt valamit, hanem itt arról is szó van, hogy ehhez a jogszabályokat hozzá kell igazítani, az adózással mi fog történni. Számtalan olyan dolog van az öröklés kapcsán is, ami ugye előkerül. Tehát majd arról fogunk beszélgetni, az öröklésre visszatérnék, mert lesz is majd egy kérdésem arra vonatkozóan, úgyhogy jó is, hogy említetted. Igen. Szóval abban az esetben, hogyha csak megnézzük azt, hogy hány iparágat érint gyakorlatilag az a fejlesztés, amit mi csinálunk, akkor azt gondolom, hogy nincs az a mennyiségű kompetencia, ami elég lenne. Tehát ha az összes létező végzettség meg lenne, ami a világon van, az is kevés ahhoz, hogy ezt valaki átlássa és belássa, anélkül, hogy továbbfejleszteni önmagát. Az értékesítés egy teljesen más gondolkodást igényel, mint a fejlesztés. Nehezen tudtok közös nevezőre jutni a Blogben csapatán belül? Hát mondanám, hogy igen és nem. Ez egy elég ambivalens érzéseket kelt bennem, mert igen, az értékesítés az egy kerek valami, maga az IT az meg ugye szokták mondani, hogy egy négyzet, egy száraz. Tehát egy kört meg egy négyzetet nagyon nehéz összehozni egy platformra, de azt mindenképpen megjegyezném, hogy van mind a kettőnek egy olyan nyugvópontja, amire azt gondolom, hogy előrébb tudja vinni a pontot. Tehát van egy olyan része a fejlesztésnek, ami segíti az értékesítést, és van az értékesítésből származó olyan visszajelzés, ami viszont előrébb viszi a fejlesztést. A kettő nem létezhet egymás nélkül. Konfrontációban nem szoktunk kerülni egyébként cégen belül, hála Istennek mindenki kardosan tud érvelni amellett, a szakterület mellett, amivel ő foglalkozik, és ebből kell kihozni mindig a legjobbat, és azt gondolom, hogy nekünk ez négyünknek elég jól sikerül. Tehát mindig meg tudjuk találni azokat a közös pontokat, ami behozza ezt az úgynevezett nyugvó állapotot. Ha jól tudom, te gyűjtöd a régi bankjegyeket, vagy akár a mai bankjegyeket is, és mégis egy nagyon innovatív rendszerben dolgozol. Hogy látod, hogy mikor fog megszűnni a valódi mai értelemben vett papírpénz, és aztán ennek mi lesz a sorsa majd akkor? Hát orákulum ugyan nem vagyok, de azért azt biztosan tudom állítani, hogy záros határidőn belül a ma használt bankjegyek azok feledésbe merülnek. Már magának a fejlődésnek a dinamikája is látszik, hiszen hogyha belegondolunk, pár száz évvel ezelőtt még nem is voltak bankjegyek, aztán ugye elindult a bankjegyeknek a fejlődése, egy óriási nagy innovációt jelentett a bankjegyeknél is már az, hogy miként nyomtatták ki a bankjegyeket, most már ugye polimer bankjegyek vannak, és természetesen ugye, mint ahogy mondtam, 7-8 évvel ezelőtt, egészen pontosan 2013-ban azért már jócskán voltak olyan elfogadott kriptó, illetőleg virtuális fizetési megoldások, ahol gyakorlatilag a bankjegy szerepét átvette valami más közeg. Vannak egyébként erre különböző megjelent kutatások, amelyek azt mutatják, hogy 2022-re ugye 87%-a az már virtuálisan fog működni, és az most talán mindegy is, hogy ez most érintős fizetés lesz, QR-kódos fizetés lesz, vagy valamelyik bármelyik kriptotermék a világon fogja közvetíteni magát az átutalás tényét, az biztos, hogy elektronikai rendszerre kerül, mint ahogy minden. Tehát ha belegondolunk egy kicsit az adatbázisok felhasználásába, amit régen könyveltek és 3-szor ellenőriztek, és kimutatások készültek belőle mind-mind papíralapon, nem olyan távoli múltban, ugye a 80-as években, amikor én még gyerek voltam, akkor azért én emlékszem rá, hogy mondjuk a személyigazolványt hogyan lehetett igényelni, vagy most pedig ugye online foglalunk helyet a okmányirodákba, illetőleg minden sokkal jobban gyorsul. El szoktam mondani erre egy példát, hogy a világ tudás szintje minden évben 5-szörözi önmagát, tehát az a sebesség, amivel a digitális tér növekszik, az tulajdonképpen inkább robbanásszerűnek mondanám, mint sem egy hagyományos exponenciális növekedésnek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mondjuk egy 20 éven belül nem hiszem, hogy sok bankjegy lesz a világon. Nemrég voltam például Norvégiában, ott nincs is
eleve bután néztek rám, amikor szerettem volna hazavinni a norvég koronasort, mondták, hogy van, de próbálj meg a Nemzeti Bankba, ott talán még van készpénz. Aha. Tehát ott ez egyébként kultúra kérdése is. Magyarországon, ha jól emlékszem, akkor talán 14%, de most ebben nem vagyok 100%-ig biztos, 14% talán a készpénznek az aránya. Ez egy elég magas szám még, máshol már csak mondjuk 9%. Tehát alapjában véve én azt hiszem, hogy a jó úton haladunk. És egyébként a szabályozói közeg is ebben az irányba tolja a dolgot. Minél jobban szabaduljunk meg a készpénztől. Bocsánat, még eszembe jutott valami itt ugye a Covid vírus kapcsán, hogy az ugye látszik most már a tévés kommunikációkban is, hogy megemelték például a fizetési limitet ugye az érintőknél, 5000-ről 15 000 az érintőkártyás fizetéseknél. Ez is mind azt mutatja, hogy a bankszektor, maga a szabályozói közeg a bankszektort is tolja abba az irányba, hogy ugye tüntessük el a bankjegyeket. Én nagy sajnálatomra, de legalább olcsón fogok hozzájutni a gyönyörű bankjegyeket. A régi értékes bankjegyekhez. Igen. Érdekes, ha már itt meséltél emelkedésről, hogy például az aranyára, most ezt innen nézem, hogy 1500 USA dollárról 1750 USA dollár per unciára nőtt mindössze 6 hónap alatt. Hogy szerinted miért lehet ez így? Hát, ha ez egy ilyen klasszikus tanácsadós kérdés, akkor abban én most nem mennék bele, de ugye sok terméket dollárban jegyeznek. Az olajat és az aranyat ugye dollárban jegyzik. Az, hogy az aranyára milyen irányba mozdul el, az nagyon sok tényezőtől függ. Az első és legfontosabb ilyen hüvelykúj szabály, hogy a bank, jobban szólva az arany, az utálja a klasszikus pénzügyi megoldásokat. Nem inflálódik, és klasszikusan azután megy az arany, hogyha valahol válság van, akkor ott aranyat vásárolnak. De alapesetben ugye az történik, hogy amennyiben a dollár gyengül, akkor azok, akik dollárban tartják a pénzüket, dollárban Ázsiában, ugye India, Kína, Szaúd-Arábia, akik ugye olajat termelnek ki, és dollárban van a bevételük. Ha csökken a dollárnak az értéke, akkor klasszikusan aranyba menekülnek, és ez vice versa így van. Emiatt emelkedik az ára. Aha. Viszont elképesztő lenne most azt mondani, hogy az aranyára folyamatosan és tartósan felfelé fog menni, meg azt is, hogy lefelé fog menni, és nem fog mondjuk robbanásszerűen megnőni az aranyára. Ezt szerintem ma sokan találgatják, és nagyon sok pénzt megérne, ha valaki elmondaná egyszer, hogy mi alapján lehet tervezni. A Blocknote és a Blocknote X kapcsán milyen eszközöket használtok az értékesítési stratégiákban? Hát ez egy bonyolult kérdés, én ketté bontanám. Van először is ugye a BNO kapcsán, tehát a Blocknote kapcsán vannak elfogadó helyeink. Ezeket az elfogadó helyeket mi megpróbáljuk ugye a hagyományos klasszikus szerződtetéses úton behozni. Azaz van saját csapatunk, akik megkeresik ugye az elfogadó helyeinket, a jövőbeli elfogadó helyeket, szerződtetik őket, és értelemszerűen és ugye így kapcsolatba léptek, és így működik. Igen, ez egy része, ez a klasszikus értékesítési stratégia. A másik az meg kicsit összetettebb, mert hogy ugye az online csatornákat használja most mindenki, és pont ugye a BNOX kapcsán számtalan új dolog jött be, hiszen azokat a social médiákat korlátozottan használjuk még, amiben rengeteg terünk van. Az új termék kapcsán a BNOX meg ugye most indult el, tehát ha egy kicsit jobban össze kellene ezt rakni gondolatszinten, hogy a BNOX-nél akkor, amikor kikerülünk a tőzsdékre, minden egyes tőzsde értesíti a saját ügyfeleit arról, hogy egy új termék be lett listázva. Ez egyrészt egy reklám nekünk, másrészt pedig ugye értelem szerint egy felhívás keringőre. Tehát rengeteg új ügyfél érkezhet. Így van, rengeteg új ügyfél érkezhet. Úgyhogy ez igazából nem egy klasszikus csatorna, és nem is igazán a social médiára sorolnám, hanem ez ugye a sajátja ennek az iparágnak. És hát arról már nem is beszélve, hogy természetesen ugye van egy olyan közeg, aki kifejezetten arra állt rá, hogy az új kriptotermékeket menedzselik, ővelük is természetesen jó kapcsolat van, és nem utolsó sorban, mennél több tőzsdét tudunk behozni a BNO-nak és a BNOX kapcsán, annál több embert fogunk tudni ezzel elérni. Nagyon sok kriptovállalkozás létezik ma már a világon, nem is tudom számszerűleg ezt most megmondani neked, te ebben nyilván nagyobb szakember vagy. Az emberek ezekből csak néhányat ismernek, hogy szerinted mi lehet ennek mégis az oka, hogy néhány ezekből népszerűvé és ismerté vált, és szándékosan használtam a népszerű szót. Hát kicsit több mint 20 000 kriptovaluta létezik jelen pillanatban a világon, ebből az ilyen nagyobb oldalakon tehát a két legnagyobb oldalon az egyiken olyan 2200 körül van belistázva, a másikon egy kicsit több mint 6000.
Nincs ezen mit csodálkozni, ugye a kriptotermékeket általában egy ötletre hozzák létre, és ezt az ötletet vagy meg tudják valósítani, vagy nem. Szerintem alapvető tévedés azon gondolkodni, hogy az ötletem jó vagy rossz, és arra kihozok egy kriptót, hogy meg tudjam finanszírozni, mert keríthetek én 100 000 vagy 100 000 olyan embert, akinek az én ötletem tetszik, de azt, hogy piacilag releváns részt töltek ki az a kriptó, abban már nem lennék biztos, hogy igen. Lehet most, hogy egy elragadott vagy egy kiragadott példát mondjak, van például egy elképesztően népszerű gyerekjáték, amelyik játéknak a mobiltelefonos applikációjába úgy lehet mondjuk kardot vagy pajzsot venni az én figurámnak a fejlesztéséhez, hogy ezt kriptotermékkel teszem meg. Erre létrehoznak egy kriptoterméket, az adott pillanatban az egy jó befektetés tud lenni, mert rengetegen használják, vesznek pajzsot meg kardot a saját avatárjuknak, de aztán egy idő után ez a játék elavul, mert jön valami új, valami jobb, valami másabb, és ez az egész egy másodperc alatt tönkre megy. Mi teljesen másképp gondoljuk ezt a dolgot, mi hosszú távra terveztünk eleve, és azt gondolom, hogy nagyon ki is lógunk abból a szempontból a sorból, hogy nem egy kriptó vállalkozás akartunk lenni, hanem egy olyan pénzügyi vállalkozás kívánunk lenni, ami forradalmasíthatja a fizetésnek az egyik formáját, és képes alternatív fizetési megoldásokat teremteni. Ezzel mindenképpen mások vagyunk. Arról már nem is beszélve, hogy ugye a kriptovalutáknak egy része jut csak el abba a fázisba, hogy egyáltalán beszéljenek róla, azaz felkerüljön valamelyik tőzsdére. Sok ezek közül elhal, mielőtt népszerű lenne? Azért használom újra ezt a szót. Azaz elhalra ezért mondtam azt a kb. 20 000 kriptovalutát, amiből 6 000 éri meg a gyerekkort. Aha. És ugye itt a kérdés az, hogy abból a 6 000-ből melyik lesz az a sikeres, amelyik képes. A tőzsdére is eljut. Nem csak a tőzsdére eljut, hanem azon belül sikert ér el. Hogy működő is. Így van, tehát hogy működjünk, adják, vegyék, kereskedjenek vele. Van pár sikertörténet, még több bukás van szerintem a piacon. Már értem, hogy mit az a rendszeretekhez értékben a Blockstock, és hogy ez miért is fontos, de ha valami sikeres, akkor miért akarjátok nem sokára leállítani ennek az értékesítését? Hát először is volt ezzel kapcsolatban egy vállalásunk, ugye a Blockstock az a termékünk, amelyik validálja az összes egyéb terméknek a platformunkon a tranzakcióit. Éppen ezért ez egy nagy értékű termék a mi olvasatunkban, és nyilvánvalóan azoknak az embereknek, akiknek mi lehetőséget adtunk arra, hogy magát ezt a kriptovalutát megvásárolják és kezdjenek el vele dolgozni, ezeknek a száma is eleve korlátozott volt. Emellett korlátoztuk a darabszámot is, hiszen ebből a úgynevezett Blockstockunkból csak 1.850.000 darab van, ebből is csak 1.500.000 darabot kínáltunk értékesítésre. Arról már nem is beszélve, hogy az értékesítésre kívánt darabokból is ugye most már eladtunk azért pár százezer darabot, és közeleg az az időpillanat, amikor nagyobb érdekünk fűződik a Blockstock megtartásához, mint az értékesítéséhez, hiszen most, hogy a BNOX ugye fölkerült a tőzsdékre, ez gyakorlatilag árbevételt fog generálni a Blockstock tulajdonosainak. Na most visszakérdeznék, hogyha neked lenne valamid, egy aranytojás tojótyúkod, amelyik folyamatosan napi szinten hasznot hajt, miért adnád el, amikor meg is tartatnád ezt? Ráadásul ez remélhetőleg egy folyamatosan évekre előre jól belátható növekedést fog produkálni. Abszolút érthető. Rengeteg előadást tartottál már az életedben. Mi az, ami másképp zajlik nálatok, mint más egyéb cégeknél? Hát az előadás kapcsán is ugye azt gondolom, hogy minden égyünkre igaz, de talán a Viktóra különösképpen, hogy a maximalizmusából nem hajlandó lejjebb adni. Tehát te elkísértél minket már pár előadásunkra, soha nem voltunk még olyan helyen, amire mondjuk szégyenkezni kellene a cégnek. A másik az, hogy nagyon figyelünk azokra az emberekre is, akik ezeken az előadásokon meg vannak hívva. Ezek én azt gondolom, hogy válogatottan jó kvalitású emberek. Erre mindenképpen szeretnénk a továbbiakban is figyelni, hogy az előadásunk színvonaliból nem kívánunk engedni. Aztán ugye ott van az, hogy tudásbázis szeretnénk létrehozni az embereknek. Vannak olyan előadások, amik önmagukat dicsfénybe árasztják és úsznak a boldogságtól, hogy fű, de ügyesek vagyunk. Mi inkább arra mennénk rá, és azt gondolom, hogy ez mindegyikünknek a közös célja, hogy egy értéket teremtsünk ezzel az előadással, és valami kis tudásmagot vessünk el azoknak a fejébe, akik ezt nézik, hiszen ez a mostani beszélgetés is ugye ezt hivatott menedzselni. Egyébként személyesen számodra mi az a hozzáadott érték, ami miatt úgy érzed, hogy ezt megéri csinálni? Hát mindenképpen az, hogy
én nagyon csípem a csigát, mert egy lassú állat, viszont nyomot hagy maga után. Aha. Szóval én azt gondolnám, hogy mi nem vagyunk egy csiga tempóban fejlődő cég, hiszen 2,5 év alatt gyakorlatilag sok olyan dolgot nem hogy elértünk, hanem nagyságrendekkel túlhaladtuk, mint ahol más vetélytársak tartanak jelen pillanatban. Tehát nem egy csiga tempóval haladunk, de azt gondolom, hogy szeretnénk nyomot és értéket teremteni magunk után, és pár éven belül szeretném én is azt gondolni, hogy ugye egy olyan hozzáadott értéket tudtunk teremteni, ami hasznára van az embereknek, és nem csak a magyaroknak, hanem a világ bármely társadalmának a hasznát szolgálja. István, értékesítési igazgatóként tőled szeretném megkérdezni azt, hogy milyen terhei vannak, aki elfogadja a blokknotot adózás kapcsán? Az adózás ugye egy visszatérő kérdés, van, aki ezt problémának tartja, én simán egyszerűen túllépek ezen, mert szerintem az adózási kötelezettség nem egy probléma, és meg kell felelni. Ugye az első kérdés kapcsán ugye beszélgettünk egy kicsit arról, hogy az adózás is egy olyan dolog, aminek fejlődnie kell, folyamatosan új elemek jönnek be. Minden jog terén vannak olyan elmaradások, amit pótolni kell. Mondhatnék erre számtalan példát, de most ettől én eltekintenék, maradjunk tisztán az adózásnál. Az adózás kapcsán is ugye az adójogszabályoknak a fejlesztése, az adójogszabályoknak a jelenkori kodifikációja, az nem állhat meg soha, mert mindig jönnek új termékek, új vállalkozásformák. Gondoljunk csak bele, hogy mondjuk 2000-ben például az internetes kereskedések hány százaléka mekkora profitot hozott, és hogy voltak felkészülve arra az adóellenőrök, hogy mondjuk ellenőrizzenek egy-egy ilyen vállalkozást. Ezzel szemben most már fordul a trend, sokkal több vállalkozás indít honlapot, sokkal több vállalkozás kezd megjelenni az online térben, és ezt le kell tudni követni. Most arról még nem is beszéltünk, hogy ugye a kriptovalutáknak az adózása kapcsán ugye az adójogszabályok azért fényévekre le vannak még maradva, hiszen lehet tudni arról, hogy a jogszabályt alkotó hogyan gondol egy jogszabályt végrehajtani, és ennek kapcsán lehet ugye feltételezéseket kihozni, de egészen addig, ameddig nincsen szabályozva Magyarországon ez a jogszabályi környezet, addig ugye csak találgatni lehet, hogy jól csináljuk-e vagy sem. Mi azt az utat választottuk egyébként, hogy elmentünk Magyarország egyik legnevesebb adószakértőjéhez, és kértünk tőle egy hivatalos állásfoglalást arra vonatkozóan, hogy melyik esetben ki hogyan adózik, és mi történik akkor, hogyha valaki tartja ezt az eszközt, mi történik akkor, hogyha kereskedik vele, vagy hogyha ezzel csak fizetnek az üzletében. A jó hír ugye az, hogy abszolút úgy működik, mintha pénz lenne, tehát hogyha valaki blokknóttal szeretne fizetni, QR kóddal bárhol az országban, ahol mi elfogadó helyet kínálunk neki, akkor ő oda megy, és az elfogadó vállalkozó ezt nyilván tartja. Visszaválthatja euróba, forintba majd, vagy tarthatja akár blokknótban, tehát digitális aranyban is a pénzét. Ez egyébként egy őrületes innováció, és azt gondolom, hogy ha egy kicsit nyitottak erre a könyvelők, és megismerik a rendszerünket, akkor rá fognak arra jönni, hogy semmilyen nehézséget nem okoz a készpénzzel szemben blokknóttal történő fizetés. Már korábban beszéltél az öröklésről, hogy most érkezett el az a pillanat, hogy szeretnélek arra kérni, hogy kicsit részletesebben beszélj nekem erről, hogy ezt egyáltalán lehet-e örökölni, mik az előnyei például ennek? Természetesen lehet örökölni, mindent lehet örökölni, amihez valami jog vagy érték csatlakozik, így ugye magát a termékeinket is lehet örökölni. Ugyanazok a szabályok vonatkoznak rá, mint bármelyik másik örökölhető termékre. Itt alapjában véve a jogszabály két utat határoz meg. Az egyik az, hogy ha van valakinek végrendelet, akkor a végrendelet alapján fog öröklődni a dolog, ha nincs végrendelet, akkor törvény alapján fog öröklődni a dolog. Nyilván a törvényes öröklés azért egy kicsit bonyolult, hogy itt most pár percben ezt kifejtsem, de azt azért úgy nagyjából mindenki tud, hogy ugye az egyenesági rokonok örökölnek elsősorban, hogy a feleség az ugye egy gyermekrészt örököl, tehát ez azért tudható. Most a generációs, oldalági, meg egyéb örökléseket tényleg már egy bonyolultabb kérdés. Alapjában véve, ami minket érint ebből az ügyből az, hogy úgy kell kezelni ezt az egész kérdést, mint hogyha nálunk valakinek van egy számlája, mint hogyha bármelyik bankban lenne egy számlája, és amikor az öröklés, tehát elhalálozik ugye az örökhagyó, akkor gyakorlatilag a közjegyző az, aki Magyarországon ugye az öröklést le fogja folytatni, az örökösödési eljárást, és a közjegyző fog minket megkeresni,
hogy adjuk ki, hogy pontosan mennyi blokknótja, blokkstockja van az adott ügyfélnek, és majd arról hoz egy határozatot, és ezt a határozatot megküldi nekünk, ami alapján mi az örökösöknek számlát nyitunk, és jóváírjuk nekik ezt a dolgot. Ez lenne a normál menetet, tehát semmi ördöngösség nincs benne. Inkább a kérdések gyanítom, hogy arra vonatkoznak, hogy ez nem egy hétköznapi dolog, nem egy párnába vart készpénz meg a apuka aranyórája, hanem ugye ez a digitális térben van, és hogy akkor az el fog tűnni. Nálunk amúgy se tűnhet el semmi, hiszen blockchain rendszeren van nyilván tartva az egész. Hát természetesen ugye örökölhető. István, értékesítési igazgatóként tőled kérdezem, hogy mi a terved, vagy a tervetek a következő évre, illetve magánemberként mi a terved? Igen, hát mondanám azt, hogy az én tervem nem számít, mert ugye csak a cég számít. Vannak terveim nekem is, a cégen belül is, de természetesen ugye van a cégnek a közös terveket. Először is drasztikusan szeretnénk növelni a következő években az ügyfélszámunkat. Erre azt gondolom, hogy nagyon jó esélyünk is van, hiszen az előbb meséltem a tőzsdékről, ahol azért több millió ember tudnak elérni a mi termékünkkel, és mivel jó terméket árulunk nem drágán, én azt gondolom, hogy ez, ahogy az előbb is mondtam, felhívás keringőre. A másik az, hogy ugye még több tőzsdére szeretnénk fölkerülni, ez is folyamatban van, ugye ezt gondolom az Attilától is kérdeztél ilyet, és ugye az Attila valószínűleg megerősítette abban, hogy ugye jönnek a következő tőzsdék. És akkor ennek kapcsán hadd mondjam el, ugye, hogy ezekben a percekben most, hogy mi beszélgetünk, kerültünk éppen fel a CoinGecko-ra, ami az egyik legnagyobb ilyen összegző oldal, ahol nyilván tartják a kriptotermékeket, és a BNX most a mai napon erre fölkerült. Aztán ugye szeretnénk 1000-es nagyságrendűre bővíteni Magyarországon, és azért a környező országokban is van már megkeresés, az elfogadó helyeink számát, hogy ugye a Blockben Pay, amiről szintén szó volt az elején, az emberek tudjanak fizetni, ezt szeretnénk szintén 1000-es nagyságrendűre bővíteni. És nyilvánvalóan szeretnénk leállítani a Blockstock értékesítést, az előbb a már korábban említett okok miatt, igen. István, köszönöm az interjút. Én is köszönöm. Nagy Istvánnal, a Blockben értékesítési igazgatójával beszélgettem. További információkért iratkozz fel a Blockben YouTube csatornájára.